Szabó Lőrinc, Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal, mint törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort! Lóci, hová még mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázra zsóról! Ide az ollót, nem szabad! Rettenetes, megint ledobtad az erkéről a mazsarat. Hiába szíttam, fenyegettem, nem is hederített rám. Lépcsőnek használta a könyvespolcokat egész délután. A kaktusz bimbait lenyírta, és felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, montas az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele. Tönkre nyúzott. De azért tetszett a kicsi. S végül, hogy megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam, s az óriásból negyed órára törpe lett. Mi lenne, gondoltam, ha mindig lent volna áll, ahol a gyerek? És ahogy én lekuporodtam, úgy kelt föl rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek köröttem, és minden láb volt, csupa láb. És megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt enyém. Mint nyomorult kis rab, mozogtam a szoba börtönfenekén. És ijesztő volt odalentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy mindent tudnak, és erősek, s én gyönge és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott. És hórihorgas vágy emelt föl-föl, mint az első hajóst, ki az egek felé szárnyra kelt. És lassan elfutott a méreg, hogy mégse szállok, nem növök. Feszentem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem, ó, hogy meggyűlöltem, és akkor zsupsz, egy pillanat. Lóci lerántotta az abroszt, s már iszkolt, tudva, hogy kikap. Felugrottam, te kölyök! Aztán, no ne félj, mondtam csöndesen, s magasra emeltem. Szegény kit, hogy nagy, hogy óriás legyen.